Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság a szeretett személlyel, ezzel a szeretett kedvessel. Lássuk, emlékeztetlek benneteket, hogy ha egyénit szeretnétek, egyéni konzultációra a leírásban található elérhetőségen tudtok jelentkezni. Ott meg tudjuk nézni a ti kérdéseitekre a választ is, mindent, és egyébként minden más is ott van a személyes, vagyis a leírásban, a személyes elérhetőségtől kezdve a egyebek. És kezdjünk is, miután megkevertem a lapokat, akkor lássuk azt, hogy mit lehet tudni erről a szeretett személyről, hogyan van ő, mi van vele jelenleg, mit lehet tudni róla. Úgy látszik, hogy jelentős változáson megy keresztül az ő érzésvilága, az érzelmei, nagyon nagy átalakulásban vannak. Talán úgy mondhatnám, hogy a reményeihez igazodik, vagy annak az irányába indultak el ezek a változások, bár pillanatnyilag a körülményei nem biztos, hogy bizalomkeltőek, mert olyan, mintha elég sok nehézséggel találná magát szembe, de érzelmei tekintve azért nagyon is jó irányba változnak a dolgok, és akkor megkérdezzük, hogy mit jelent itt ez a szomorúság, miért ilyen kedvetlen ez a személy, mit lehet róla tudni. Azért, mert nagyon régen, nagyon régóta, pontosabban nagyon hosszú ideje szeretne egy találkozót létrehozni. Nagyon régóta szeretné, hogyha találkozás megvalósulna. Úgy látszik, hogy a szerencsétlenségét azt jelenti, hogy nem sikerül, de akkor megnézzük, hogy a szerencsétlenségre milyen plusz információ érkezik. Igen, valószínűleg erről lehet szó, hogy rengeteget gondol arra, hogy más szinten, egy más módon találkozzatok, ami eddig is nagyon jó volt, de olyan, mintha ő azon gondolkodna, hogy mit lehetne még ezen jobbítani, hogyan lehetne megújítani, és hogyan lehetne még szebbé és örömtelibbé tenni. Hát ezzel szemben viszont nem jön össze. Tehát hiába akarja ő régóta, hiába vannak szép tervei, vannak csodás gondolatai azzal kapcsolatosan, hogy hogyan tudnátok ti találkozni, hát nem nagyon jön össze. És akkor megkérdezem, hogy mit jelent itt ez a halál, mert olyan érzésem van, mintha ennek nagyon is köze lenne ahhoz, hogy nem jönnek össze a találkozások, ami az ő fejében van. Halálra kérnék szépen. Bizony úgy tűnik, hogy ő neki a múltjából egyes dolgokat, vagy néhány dolgot teljesen el kellene engedni, illetve teljesen át kellene alakítani. Például lehetséges, hogy a pénzhez való viszonyát is meg kellene változtatni, ahhoz, hogy neki az érzelmi világa, vagy az érzelmei a vágyott, illetve reményeiben megnyilvánuló, vagy megfogalmazódó irányba változzanak, és egyáltalán nem vagyok benne biztos, hogy ő ezzel tisztában van, hogy ezek ilyen szinten összefüggnek. Most a reményre is kérnék szépen, hogy tudja-e vajon. Bizony, itt ez volt, amit gondoltam, hogy
Tudja-e vajon, hogy mennyire összefüggnek a remények teljesülése azzal, hogy például anyagi veszteségeket él meg, vagy az ígéreteknek a be nem tartása, ez bizony összefüggésben van, ugyanis mindegyik egy ilyen szegénységtudatot, nem jutott eszembe a szó, ilyen szegénységtudatot, nem jönnek nekem össze a dolgok, én szegény fejem, nem sikerülnek sosem a dolgaim, tehát valahol a háttérben neki egy ilyen program működik, egy ilyen hitrendszere van, és ez bizony a reményeit, vágyait, hiába vannak neki szép reményei, vágyai, amíg ezt a háttérben működő hitrendszerét nem változtatja meg, addig azok a reményeknek a megváltozása is akadályokba ütközik, ami egyébként az ő érzelmeit illeti, tehát így van összefüggés, és bármennyire hihetetlen, mégis így működik az életünk, hogy így minden mindennel összefügg, és ezt látom az ő esetében is, hogy ez az akadály jelenleg. Na de megnézzük, akkor, hogy ez a középen nagy fontossággal bíró érzelem, az hozzád kapcsolódik-e, vagy esetleg valaki máshoz. Úgyhogy most arra vagyunk kíváncsiak, arról szól a kérdés, hogy ez a szeretett személy mit gondol a nézővel kapcsolatban, milyen gondolatai vannak vele kapcsolatban. A szeretett személynek milyen gondolatai vannak a nézővel kapcsolatban, a szeretett személynek. Milyen gondolatai vannak. Nos, ez alapján elég egyértelmű, hogy veled kapcsolatosak azok a vágyai, hogy találkozzatok, érzelmeket éljetek meg együtt, és erről sokat beszéljetek azokról a fontos dolgokról, ami benneteket összeköt. Ezt így nagyon érzékelem. És akkor kérnek szépen itt a vágyra, hogy milyen más dolgot akar még itt ez a vágy, veled kapcsolatos gondolataiban. Hát lehetséges, hogy egyelőre a vágyainak itt is az nyilvánul meg, hogy a vágyainak a megvalósítása még távol van, megvalósulása távol van még, ami lehetséges, hogy egy párkapcsolat veled, vagy egy tartósabb kapcsolódás, és ez meglehetősen bosszantó lehet az ő számára, hogy várnia kell a vágyai teljesülésére, és a látogatásra is kérnek szépen, hogy azzal kapcsolatban mit tudhatunk meg. Nagyon szeretne végre találkozni veled, és itt megint az jön ki, hogy egy más szinten szeretné ezt a találkozást megvalósítani, úgy, hogy a kettőtöknek a kapcsolódása az ne szenvedje meg ezt a kevés találkozást, tehát ez így olyan, hogy ő teljes lelkéből, szívéből, lelkéből vágyik erre a találkozásra, és mint ahogy az előbb mondtam, hogy ő már ezen gondolkodik sokat, hogy hogyan lehetne ezt más szintre emelni, még jobbá, még szebbé tenni, és valahogy olyan érzésem van, mint hogyha itt is ennek az energiáját látnám, hogy ő ezen töri a fejét, és ez mind veled kapcsolatban van. Tehát, amit az előbb elmondtam, úgy tűnik, hogy ez mind rólad szól, meg az is rólad szól tulajdonképpen, hogy itt lehet, hogy beszéltetek meg dolgokat, de azoknak a dolgoknak a beteljesülése az mind az isteni időzítéssel van kapcsolatban, vagyis az nem csak időt jelent, tehát nem időponthoz jelent konkrétan az isteni időzítés, hanem
azt jelenti, hogy bizonyos feltételek teljesülnek, tehát a te lelki fejlődésed, meg az ő lelki fejlődése elérje azt a szintet, amikor ez a isteni időzítés elérkezik. Tehát nem időponthoz van kötve az időzítés, hanem egy fejlődési szint elérésé, tudatfejlődési szint eléréséhez. Az is benne lehet ebbe a dologba, hogy a tudat fejlődése az a hit fejlődését is takarja. És itt nagyon sokan írják, hogy a hite, én is úgy voltam ezzel régen, hogy azt hittem, hogy erős a hitem. Ma már tudom, hogy ez egy teljesen más hit. Az a hit, amiről én itt beszélek, az tulajdonképpen az a hit, amikor nem kérdőjelezem meg semminek a miértjét, hogy miért történik. Egyszerűen csak van. Nem mondom, hogy én ezt már így elértem, nem. De ez egy másfajta hit. Azt gondolom, hogy ez már egy olyan, sokkal inkább amikor nem csak az ego mondja, hogy én átadom a teremtőnek, hanem amikor tényleg lepakoltam, és már nincs benne a mindennapokban semmi. Ez a teher sincsen, hogy most mikor fog ő jönni. Egész egyszerűen ennek nincs bennem például ilyennel kapcsolatban kétség, mert hogy tudom, hogy az pont akkor fog bekövetkezni, Isten időzítés, amikor be kell következnie is, amikor ideig elérünk, hogy nem kételkedünk abban, hogy az akkor pont jó lesz, amikor történik, akkor ez már nagyon, nagyon is valószínű, hogy be fog következni, és nem csak ilyen alkalomszerűen, mint ahogy itt ez a lap mutatja, mert ez azért azt jelenti, hogy ez nem egy tartós kapcsolódásnak alapja, hanem alkalomszerűen létrejövő találkozások, és akkor utána már jöhet ez a lap, amikor már tartósan és hosszabb időn keresztül tudtok folyamatosan egymás életében jelen lenni. És úgy látom, hogy ő is erre törekszik tulajdonképpen, de még nem tart itt a dolog. Viszont megnézzük, hogy eddig már 2 kérdésre is kijött a mélységesen mély érzelem lapja, de akkor mi van még az érzelmeknél, tehát mit érez ez a szeretett személy a nézővel kapcsolatosan, milyen érzései vannak. Erre kérnék szépen most, hogy milyen érzések vannak benne a nézővel kapcsolatban, ebben a szeretett személyben. Milyen érzései vannak vele kapcsolatban, mit érez iránta. Amit érez, az hűség, kitartás, elkötelezettség, egyfajta elkötelezettség. Nem az a mély még, mint amit az előbb mondtam, hogy azért van ennek különböző változata. Nem az a mély elkötelezettség, hanem egy ilyen legyen meg a kapcsolatunk elkötelezettség, ez még csak. Viszont ami még az érzéseiben benne van, hogy szeretné, hogyha ez a hektikusság, ez a túlzott változások, kiszámíthatatlanság, inkább így mondom, ez pontosabb, ez már elmúlna, hogy sokkal jobban tervezhető lenne a kapcsolatotok, sokkal jobban tudna ő tervezni az saját életében, viszont egyelőre úgy érzi, hogy ő ezt így nem tudja megvalósítani. Lehetséges, hogy például ennek te magad is hangot adtál már, hogy jobban szeretted, úgy értem, hogy ne olyan váratlanul minden előzetes nélkül robbanjon be, és ezt ő valamennyire szeretné is, magáévá tette már ezt a gondolatot, de pillanatnyilag ő ezt nem tudja megoldani. És akkor a tolvajra kérnék szépen, hogy miért nem tudja megoldani, miért nem tudja maga mögött hagyni ezt a változékonyságot, kiszámíthatatlanságot. Hát lehetséges, hogy ő
Ő magában nincsen meg a kellő önbizalom, nincs meg az a felelősségvállalási rendszer, hogy ő, vagy a tervezőségi rendszer, tehát hogy ő nem úgy nevelkedett, vagy nem úgy élte eddig az életét, hogy ilyen kiszámíthatóan, hanem ő sokkal inkább ez a, hát úgy lesz jó, ahogy van dolog, kevésbé volt így az életében, viszont ez megbízhatatlanná is tette, mert pontosan itt azt mutatják a lapok, hogy félt ő ígéreteket tenni, mert úgy ismerte magát, hogy ő nem fogja betartani. És akkor ő nem is tartotta be, és ezért bevállalta inkább, hogy ő megbízhatatlannak minősítik, ugyanakkor itt pedig azt érzem, hogy ő ettől szeretne megválni, szeretne ettől a tulajdonságon változtatni, és szeretné, hogyha ezen a területen ő tudna az életén javítani. De akkor nézzük ezt az özvegy férfit, hogy erről mit tudhatunk meg, vagy mi az akadály, amiért ez így nem megy neki. Lehetséges, hogy olyan függőségi problémái vannak, amitől szeretne megszabadulni, szeretné már távol tartani magát, mert hogy azt is gondolhatja, hogy az ő megbízhatatlanságának egyik oka az ő függősége, és ez hatalmas eredmény, ha ő erre a gondolatra jutott, vagy erre a következtetésre jutott az életében, mert valóban lehetséges az, hogy ez akadályként merül fel. Például, mint azt már néhányszor mondtam, tehát az alkohol vagy a drog az egy menekülés. És amikor nem akar szembenézni a problémákkal az ember, nincs meg benne a kellő erő ahhoz, hogy ő ezzel a problémával szembenézzen, azért, mert a felelősségvállalási képessége az még hiányos, akkor van az, hogy ő az ilyen típusú emberek függőségbe menekülnek. Ezt külön jelzi például a horoszkóp, hogy kik azok, akiknél ez hajlamosít erre, vagy jobban hajlamosak, és ott majdnem minden esetben észrevehető az is, hogy nekik ezt a felelősségvállalási problémát, mint életfeladatot meg kellene oldani, és itt is ezt érzékelem, hogy ő neki ez a felelősségvállalás, ez azt jelenti, hogy betartom az ígéretemet, ez is egy felelősségvállalás. Vagy az is egy felelősségvállalás, hogy a kimondott szó az sokkal erősebb, mint hogyha én 25 szerződést írok alá, mert a kimondott szó az benne van az agyamban, tudom, hogy mit mondtam ki, tudom, hogy mit ígértem, és az agyam figyelmeztet rá, hogy bizony ezt be kell tartani, ha ezt így kondicionálom az egómat. De a felelősségvállalási probléma akkor van, hogyha ezt időről időre a figyelmeztetést, az egóm figyelmeztetését, hogy na, most ezt kéne csinálni, azt lehúrogom, hogy most nincs kedvem. És tulajdonképpen így nő fel az ember fia, lánya felnőtt korában, amikor nem vállalja az életéért a felelősséget, és akkor szembesülnek dolgokkal. Úgyhogy itt az, hogy megszabaduljon ettől a kiszámíthatatlanságától, megszabaduljon attól, hogy veled kapcsolatban ilyen problémákat éljen meg, hogy tudja, hogy te szeretnéd, hogyha biztonságosabb és tervezhetőbb lenne a kapcsolatotok, de ő ezt egyelőre nem tudja megadni, az nagyon jó dolog, hogy ő azért ezen már gondolkodik, méghozzá nem is kicsit, és mert eredményre is jutott. Úgyhogy itt a veled kapcsolatos érzései amellett, hogy stabilak és kitartóak, hűségesek,
azok amellett azt is mutatják, hogy ő komolyan gondolja mindazt, amit valaha már eddig neked mondott, vagy amit valaha ő veled kapcsolatosan érzett. Ez nagyon-nagyon jó, úgyhogy megnézzük azt, hogy mi várható a következő néhány napban, egy-két vagy egy hétben ettől a szeretett személytől, mire számíthat a néző a következő néhány napban, egy hétben ettől a szeretett személytől, mire vágyik ez a személy, mire vágyik ő, mire vágyik a nézővel kapcsolatosan, milyen vágyai vannak, mire számíthat a néző a következő néhány napban. Hát látszólag azt mondhatnám, hogy nem olyan jók ezek a lapok, ugyanakkor pedig azt mondom én erre, hogy az, hogy meg szeretné újítani a kapcsolatotokat, az rengeteg belső konfliktussal megy keresztül benne, szinte már beteges méreteket ölt az, hogy ő ezt a változást létrehozza, és még akkor is meg szeretné valósítani, hogyha úgy érzi, hogy a sors ebben őt nem támogatja. Akkor itt a bosszúságra kérnék szépen, hogy mi ez a bosszúság. Hát kitartóan szeretné ezt a találkozást, ami, mint mondtam, nem egy állandó találkozás, hanem ilyen alkalomszerű, mégis ott van benne a nagy szenvedély és a nagy vágyakozás, és megjelentél te, aki a szenvedélyének a úgymond tárgya vagy, tehát irántad érzi ezt a mérhetetlen vágyat, és ezt a találkozási vágyat is. Még akkor kérek a betegségre is, mert hogy azt akartam mondani, hogy itt lehetőség, vagyis lesz is találkozás, de ezt kicsit elhamarkodottnak éreztem, ezért mondtam, hogy inkább kérek a betegségre, mert azért úgymond figyelmeztettek rá, hogy azt ne hagyjam figyelmen kívül. Igen. Tehát azért itt azért nem mindenkinél lesz ennek a találkozásnak valóságos fizikai megvalósulása. Sok esetben talán inkább azt mondanám, hogy beszélgetés lesz erről az új kapcsolódásról, a kapcsolódásnak az új minőségéről, arról lehetnek beszélgetések, és a veszteségre is kérnék. Hát nagy csalódás lenne az neki, hogyha valamilyen oknál fogva az ő mély lelki érzései azok csorbát szenvednének, vagy kevesebb, a mértéke csökkenne, inkább így mondom. Tehát, hogy így, ha úgy alakulnának a dolgok, hogy az ő érzései azok kevésbé lennének erősek, de az is lehetséges, hogy a találkozásnak az egyik kulcspontja az, hogy nem rendelkezik elég anyagi fedezettel, az ő véleménye szerint. És hogy ez is problémát okozhat, illetve amit még gondolhat, hogy az érzések megélése az ő fejében az együtt jár a pénzzel, mint az legelsőnél, vagy ott az első-másodiknál kijött, tehát, hogy ő neki van a fejében ilyen szegénységtudat, és minden ahhoz kapcsolódik, hogy tehát, hogy ahhoz, hogy érezzek, ahhoz nekem ilyen
gazdagnak kell lennem, vagy ilyen jövedelemmel kell rendelkezzek. Pedig hát nincsen összefüggés ilyen szempontból az, hogy most az ember szeret-e valakit, vagy és gazdagnak kell lenni. Tehát a szegény ember is tud szeretni, de ez valahogy ő neki úgy kapcsolódik a szegénység tudathoz, hogy ő azt gondolja, hogy ha nincs pénzem, akkor nem is vagyok szerethető. Ha sok pénzem van, akkor szeretnek. Ami persze így mindannyian tudjuk, hogy nem igaz, de hát remélhetőleg azért ezen a kérdésen is túl fog jutni, és ez nem lesz olyan nagy akadály annak, hogy találkozzatok a következő néhány napban, egy hétben, úgyhogy én remélem, hogy nagyon sok mindenkinek sikerül ez a találkozás, mert ez egy olyan személy, akit itt most láttunk, egy olyan szeretett személy, akiben nagyon nagy az elhatározás az, hogy ezt a kapcsolatot azt megújítsa és növelje és gazdagítsa. Ebben csak ő maga egyedül a gát, a probléma. De hogyha ti hasonlóan élitek meg az életet, akkor kommentben megírhatjátok, hogy nálatok ez hogy működik. Mármint úgy értem, hogy a ti szeretett személyetek is hajlamos ilyen szegénységtudattal élni, vagy esetleg van magatokban is ilyen szegénységtudat, akkor azt is lehet, hogy érdemes lenne utána járni, de arról majd máskor. De köszönöm, hogyha megírjátok a kommentben, köszönöm a lájkot és a feliratkozásokat is, és mint mondtam a leírásban, minden jót megtaláltok, az egyéni kirakáshoz is az információkat, meg a fejlődéshez, az önmunkához kapcsolódó információkat is, és köszönöm, hogy itt vagytok, és mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!